nagyon örülök, hogy szakítottál időt itt a szeminárium után arra, hogy meginterjúvoljalak. A mi ismertségünk nagyon régi. Hát mondhatni, 20 éve ismerjük egymást körülbelül. Minimum, igen. És akkor is együtt dolgoztunk, aztán most újra mondhatni, és ez egy nagyon különleges kapcsolat a miénk, mert baráti kapcsolat köt minket egymáshoz, tehát ha nem működnénk együtt üzletileg, akkor is baráti kapcsolat fűzne. És az a nagyon különleges, hogy egy nagyon kimagasló eredményt értél el a DXN csapatába, és nagyon nagy példát mutatsz és segítséget nyújtasz az én vezetőimnek is, úgyhogy mindenképpen szeretném azt, hogyha egy pár kérdésre ezzel kapcsolatban válaszolnál, hogy mi az a háttér, amivel te elindultál a DXN üzletbe? Tehát hogy zajlott az életed, amikor elkezdted? Egy pár szót így rögtön az elejére reagálnak, és akkor válaszolok erre a kérdésre is. Most, hogy mondtad, hogy kiemelkedő sikert értem el, és itt vagyunk a szeminárium után, kicsit meginoktam. Tehát, hogyha valaki 15 év vagy 12 év után 250 000 fős hálózattal rendelkezik, és 500 gyémánt van a csoportjában, én nem érzem azt, hogy én most ilyen pillanatban sikeres vagyok. Tehát én ma ezen a szemináriumon egy picit összébbentem. Mindig szerényebbek leszünk, amikor egy másik ligába iratkozunk át, ugye? Igen. Viszont kaptam egy olyan óriási jövőképet, hogy tudom, hogy a DXN-ben, és most egy picit előbbre léptem a kérdésekben, hogy 12 év után én azt gondolom, hogy ugyanekkor a hálózatom lesz, és abszolút magamat is képesnek érzem rá, a DXN-t is képesnek érzem rá, és a vezetőimmel is képesnek érzem magunkat arra, hogy ezt megcsináljuk. És a hátterem. Én 20 évvel ezelőtt, amióta barátságunk tart, valahol akkor találkoztam először az MLM üzlettel, nem véletlen, hogy most újra itt vagyunk és újra találkoztunk. Akkor egy pedagógusi hátterem volt, és ami érdekes talán, hogy 20 évvel ezelőtt gombával foglalkoztam, csiperkét termesztettem 5 pincében, és a gombából visszatértem a gombába. Viszont azt vettem észre, hogy ez a gomba egy picit jobban jövedelmez, kicsit többet tud, mint a Champion, és ez volt az akkori hátterem. Akkor egy MLM-ben szerzett tudásból elindítottam egy vállalkozást, ami ma 18 éves, és büszke vagyok, mert a saját gyermekem az is egy telemarketing cégem van. Gyakorlatilag sikeres vállalkozóként kezdtél el már a DXN-nel foglalkozni? Így van, és tulajdonképpen éppen ebből kifolyólag én egy kicsit hobbiból indultam neki. Tehát azt mondtam, hogy a kávé egy nagyon-nagyon jó buli, és ezt egészen addig tartottam, amíg rá 2 hónapra, amikor elkezdtem el foglalkozni édesapámmal, ki nem derült, hogy van egy daganatos megbetegedése, és azért ez egy kicsit más dimenzióba helyezte ezt a vállalkozást. Milyen tapasztalatokat szereztél a termékekkel, meg a családban milyen tapasztalatokat szereztetek? Előbb mondom a magamét, mert én amikor egy hétig ittam a kávét, én olyan voltam előttem, mint a Mici Mackó. Tehát én nem adottam ki a 8 órámat, akkor ne szólj hozzám. Nem voltam mindig kellemes partner reggel a családon belül, és azt vettem észre, hogy egy órával kevesebb alvásra van szükségem, és jóval frissebben ébredek. Ez egy hét után már érezhető volt. A komolyabb különbség az valóban akkor történt, amikor az édesapámnál diagnosztizáltak egy daganatos megbetegedést, és félő volt, hogy ez a 2 hónapos tudás, amit én ismerek a Ganoderma gombáról, az elegendő ahhoz, hogy segítsek az apunak, illetve merjem-e, mégiscsak az édesapámról van szó, belenyúlni egy orvosok által adott utasításba. És nagyon szerencsém volt, ezt kell mondanom, és azért volt szerencsém, mert hittem magamban, hittem a termékben, és hittem abban az emberben, aki 10 éve ganodermával gyógyít, és az ő tanács erre, hogy higgyél el, semmiféle baj nem lehet, csak segíthet a termék. Akkor édesapámnak kúraszerűen a kemoterápia mellett adtam, és döbbenetes volt a tapasztalat, mert se egy hajhullása, se egy rosszul léte nem volt, és olyan szinten betokosodott és összezsugorodott a daganat, hogy egy nagyon kis műtéttel eltávolítható volt. És hát az édesapám 81 éves, és egy nagyon-nagyon vagány férfi ember még, úgyhogy most készül. Összhajú napbarnított úriember. Igen, a barátnővel most egy hét múlva készülik Törökországba egy all-inclusive nyaralásra.
Úgyhogy hát ezt tudja a Ganoderma. És ha még egy kicsit a cordycepset is szedné, még lehet, hogy valamit ott 81 évesen tud is kezdeni a barátnőjével. Ezt még ugyan nem tudjuk, de egy biztos, hogy hihetetlen vitalitás van édesapámnak, és nagyon-nagyon köszönöm ezt a cégnek. Nagyszerű. És mi az, amit a legfontosabb értéknek tartasz a DXN üzletben? A legfontosabb értékek az emberek. Az az érték, hogy olyan vezetőket találtam, olyan embereket, inkább elsősorban embereket találtam, akikkel jó együtt lenni, akik nagyon-nagyon értékesek, akik a különböző területeken bizonyítottak már az élet különböző területein, hogy küzdöttek már valamiért, és ezek az emberek itt a DXN belül szárnyra kaptak, kinőtték magukat, és velük együtt tudunk eredményeket elérni. És ez nagyon-nagyon motiváló. A mai napig keresem azokat az embereket, akikben van egy kis spiritus, akik érzik azt, hogy váltani kell, mert amit jelen pillanatban élünk, az nem arra felé megy, amerre kéne. És ezek az emberek, aki hajlandó meg is tenni azokat a lépéseket, amiket meg kell, ezek az emberek megtalálnak minket. És velük nagyon-nagyon könnyű haladni, nagyon-nagyon jó haladni, és én azt látom, hogy a DXN üzlete az egy olyan hátteret biztosít, és egy olyan jövőképet biztosít, ami tartósan megadja azt, amit az emberek szeretnének. Mi az, amire valaki számíthat, hogyha elindul a te csapatodba, meg egyáltalán elindul a DXN-be? Mindig az a kérdés, hogy ő mit szeretne. Tehát ez egy örök kérdés, hogy eleve az indul el, én azt gondolom, aki valamit szeretne változtatni az életén. És hogy mire számíthat? Tőlem mindenképpen számíthat egy korrektségre, számíthat segítségre, a DXN által számíthat egy olyan háttérre és olyan termékre, amely bizonyított, és nem kell magyarázkodni se előtte, se utána, mert a termék önmagában bizonyít. És én azt gondolom, hogy ha azt a módszert és azokat a lépéseket, amelyek nagyon-nagyon egyszerűek, de megteszi, akkor elkerülhetetlen, hogy sikeres lesz és gyémánt lesz a DXN hálózatán belül, és ezt már bizonyítottuk ideig 9 alkalommal, és hát van egy jó reklám, hogy 10-nek lenni jó, most már alig várom, hogy ki az, aki föláll színpadra, és azt mondja, hogy 10-nek lenni jó, mert várom a 10. gyémántomat is. Nagyszerű. Szabolcs, mik azok az első lépések, amit szerinted valakinek meg kell tenni, hogyha üzletileg indul el a DXN-be? Az első mindenképpen az, hogy végig kell gondolni, hogy miért is csinálja. Tehát miért akar változtatni az életén, mit szeretne elérni, milyen emberré szeretne válni, és ez nagyon-nagyon fontos volt, mert én azt gondolom, hogy ez a 3 év alatt rengeteget változtam. Én nem ugyanaz vagyok, aki 3 évvel ezelőtt voltam, és hál' Istennek nem ugyanaz vagyok, aki fél évvel ezelőtt voltam, és nagyon remélem, hogy fél év múlva nem az leszek, aki most vagyok. Ha valaki végig gondolja azt, hogy hova szeretne eljutni az életében, és egy jövőképet kap, és ezt kaphat a DXN-től, és kaphat tőlem is, vagy tőlünk, akkor én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon szép jövő, de mindenképpen ez legyen az első lépés. Természetesen az MLM-nek megvannak a siker lépései, ezeket követni kell, ezek le vannak írva, nagyon-nagyon sok ilyen utána járható, vagy hát kiváló szakemberektől akár meg is tanulható. Nagyon szépen köszönöm, és további sok sikert kívánok, és köszönöm szépen az eddigi és ezutáni segítséget a csapatba. Köszönöm, és sok sikert kívánok mindenkivel, akivel kapcsolatban ez. Nagyon szépen köszönöm.